hogyan becsüljük meg embertársainkat, hogyan hallgatjuk meg az ő problémáinkat, örömeinket, hogyan közelítünk a másikhoz, és hogyan leszünk a mai napon olyanok, hogy elfogadjuk a másik embert, tiszteljük a sportteljesítményt, örülünk a győzelemnek, és sok vidám, örömteli pillanatot élünk át. Ez nem csak a parasport napja, a diáksport, a sikersport, a magyar sport napja, véleményem szerint ez a mozgás napja és az élet napja is.